bent van a Skóca garázsban, vannak vele terveim, igazából tavasszal megy a műszaki vizsgálat, és ebből már azért néhány dolgot meg szeretnék rajta csinálni. Leginkább az aljával kell majd foglalkozni, nem vészes, de egy pici rozsdásodás azért van rajta, azt majd szeretném kihegesztgetni és rendbe rakni. De ezt majd inkább csak akkor, amikor már jobb idő lesz. Most ugye december 30-a van éppen, ezt majd inkább tényleg tavasszal. Addig viszont egy-két apróságot még szeretnék rajta megcsinálni. Például azt, hogy kicserélem rajta most az olajteknő tömítést. Ez meg is van. Ugyanis maga az egész motorblokk az rettentően olajsáros, de majd mindjárt meg is mutatom. Úgyhogy most mindjárt lekapom az olajteknőt, leengedem az olajat az autóból, lekapom az olajteknőt, megnézzük egyáltalán, hogy mennyire lesz trutyis, valószínűleg trutyis lesz bent, úgyhogy még mindjárt ki is állok az autóval a garázsból, és kap egy kis motoröblítő folyadékot gyorsan. És akkor most belemegy ez az adalék, a motoröblítő tisztító folyadék, és akkor járni fog egy 20 percet. Ezt hagyd dolgozzon benne. Na, indítsuk be. Na szóval kiemeltem az autót, és hát erről beszéltem, hogy hát ez kőkemény olajsár. És hát ez ilyet nem annyira szeretik a műszaki vizsgán. Úgyhogy ott az olajleeresztő. Szóval ezt most mindenképpen leszedem. A teknő tömítést azt cserélem. Szelepfödél tömítést már cseréltem. Vezérlést cseréltem rajta tavasszal. Akkor megnéztem a szimmeringeket, azokat nem láttam olyan vészesnek. Ez olyan, mintha itt az olajteknőnél nyomná föl. Fölfelé már szárazabb. Tehát nem föntről jön le. Na, úgyhogy leeresztem az olajat, és leszedem a teknőt. Na, nézzük, akkor mi jön ki belőle. Reméljük, hogy olaj. Na, lejött az olaj. Akkor most megpróbálom leszedni az olajteknőt. Van egy csomó csavarja. És abban reménykedem, hogy ki fog férni. Úgyhogy nem kell levenni a kipufogót. Na hát ezek a csavarok biztos, hogy nincsenek berohadva. Úsznak az olajba.
Na, lejött nagy lehezen ez a teknő. Ha nem volt egyszerű, végülis innen le kellett venni ezt a lemezt, mert az egyik csavarhoz csak úgy lehetett hozzáférni. Viszont abból hiányzott egy csavar, tehát itt a legfelső csavar nem is volt benne, itt ez. Úgyhogy mindenképpen vissza kell tenni. Valamint hát le kellett szedni, meg kellett bontani a kipufogót is, mert nem fért ki a teknő. És hát így néz ki belülről. Hát, nem mondom, nem tisztának. Na most jön egy kis takarítás. Előpattintottam a brigéciót, az olajteknőnek a csavarjait, azt egyenlőre beáztattam, amíg elkezdem az olajteknőt meg a többi részt pucolni. Egy kicsit azért kipufogónak a csavarjait is megtisztítom. És hát az olajteknő az itt csöpögött. Szépen ide raktam, hogy lecsöpögjön belőle, ami tud. És hát ott azon az oldalán van egy kis ilyen fehéres kicsapódás, mintha egy pici víz lenne, vagy vízgőz, vagy pára. Úgyhogy egyre jobban érlelődik bennem a gondolat, hogy valamikor le kellene a hengerfejet pattintani, és megnézni a hengerfej állapotát, meg magának a tömítésnek a cseréjét megoldani. Igazából azt nem veszem észre, hogy a víz az fogyna. Nem igazán kellett után tölteni. Olajat sem látok benne, most így nem látni bele, de az előbb megnéztem lámpával, meg bele is nyúltam. Úgyhogy hát nem tudom. Nem tudom, most minden esetre letisztítom alulról is, amennyire tudom, a motorblokkot, meg a többi részt, amihez hozzáférek, meg magát az olajteknőt, itt a burkolatot, a csavarokat, aztán megy vissza. Az olajteknő meg van tisztítva, amennyire tudtam, kívül belül mindenhol kitisztogattam. Azért lényegesen szebb, mint ahogy nézett. Ez a lemez is, mintha szebb lenne, csavarok is ki vannak tisztítva. Itt is most már egészen szépen megtisztultak a dolgok.
Fent van a helyén az olajteknő. Meghúztam az összes csavart nyomatékra. 8 Nm-t írt a gépkönyv, úgyhogy 8 Nm-re húztam meg. Kipufogó és visszament. Úgyhogy gyakorlatilag ennyi. Mennek föl a kerekek, majd le a bakról az autó. Kicseréltem az olajszűrőt is. Úgyhogy fel kell tölteni olajjal, aztán állok is ki a garázsból. Most ilyen Mannol 10V40-es olajt szereztem, vagyis hát vettem. Úgyhogy most ez lesz benne. Mert szerintem jó ez. Mire? Annyi be. Jó. Hát majdnem a maximumon van, egy nagyon picit még. Így. Na hát az olaj az szép tiszta. Most már mentem az autóval egy hetet. Egyenlőre tiszta.